vágni akarja. Nem vágtam szét, hogy itt a rengeteg az a csirkeszom. Ne menj a tűzhöz. Van benne 3 tarja az apukádé. Tudom. És fokhagymás? Biztos van a fűszerkeverékben valami. Olyan fokhagymás illata van. Barbecue meg magyaros. Akkor azért. Itt volt az öregnek a induló. De reggel adtam. Én is. Na mi van? Kiklopoltatok a húst? Ki van csokkolva a hús? Ne rángassam, Enikő! Nincs kiklopolva, miért? Videó? Így készül a sógorféle hús.